Sziasztok! A szakmázunk.hu videóját látjátok, főszerepben Anetta, Fannival, és velem a háttérben pedig én Norbi leszek. A mai napon egy kicsit módosított károly kalácsot fogunk készíteni. Anett, ilyet, hasonlót készítettél már? Soha, de itt volt az ideje, úgyhogy én már nagyon várom. Na, örülök neki. Fanni, te? Én egy kaposvári élelmiszeripari iskolában tanulok sütő-cukrász technikusként. A pék és a cukrász két egyik legjobb szakma. Először is föl fogjuk futtatni az élesztőt egy kis langyos tejben. Önts bele a tejet ebbe a kis tálba, ebbe fogjuk fölfuttatni, és akkor az élesztőt nyugodtan így morzsolod el kezedben, mint a gyurmát, és szépen így szétmorzsolod. Megmarkolod? És így az ujjad. Ez nagyon-nagyon nehéz. Dehogy nehéz, morzsold. Tényleg olyan, mint egy gyurma. Már vállalkozó vagyok, de én is a szakképzésben indultam el, én is szakképzésben vettem részt. Ez egy nagyon jó döntés volt, mert az ottani tudásomat, amit ott megszereztem, azt továbbfejlesztve tudtam vállalkozóvá válni, és úgy gondolom, hogy sikeressé lenni. A cukor, a vaj, a tojás, egy csipet sóval, ezt nyugodtan öntsük össze, jó? Jó. Fannival. Fannival ketten. Így van. Oké. És akkor mit csinálják? Így van. Ezt csak fogod, beledobod. Ez nagyon szép volt. A kezed melegétől a vaj még jobban meg fog olvadni, és így könnyebb lesz dolgozni vele. Utána pedig hozzá fogjuk adni az élesztőt és a tejet, amint felfutott. Most jön egy ilyen jó kis olyan dagonyázós, ragacsos, mászkos szépen dagasztás. Ezt én szépen így beleöntöm neked. Félreteszik egy kicsit kelni, és amit bele fogunk tölteni, azt fogjuk összekészíteni, jó? Amit a Fanni hozott vajat, ugye az is suliba csinálnak vajat, szerintem tök jó, zseniális. Azt egy porcukorral összedolgozunk, ez lesz az alapkrémünk, jó? Mit üzennék azoknak a fiataloknak, akik most vannak szakmaválasztás előtt az életük egyik fontos pontján, mindenképp egy kézzelfogható szakmát választanak maguknak, amivel egy alaptudást tudnak szerezni, egy alapszakmát, amit utána továbbfejlesztve magukat még sikeresebbé tudnak válni. Nyugodtan ragd rá többet egy kicsit, jó, és akkor szépen fogod, széthúzod oda-vissza, és akkor jó ide jusson a szélére is. Ez megadja neked egy jó kis krémességet, vajasságot. Szerintem nagyon ügyesek voltunk. Ez jó lett.